Villámgyors, kreatív, igazi cságép. Rajong Nagy Zsoltért és Neymarért. Bemutatjuk Magyari Cserik. Magyari Cseriknek hívnak, 15 éves, a Puskás Akadémia U17-es balszélső támadója és korosztályos válogatott az U16-ban. Egy kis faluban nőttem fel Szlovákiában, Nyárosdon, ott kezdtem el focizni még óvodás koromban. Egyik tesi órán fociztunk, és akkor nagyon megtetszett, és akkor apának egyből mondtam, hogy én egyből focista akarok lenni, nem akarok mással foglalkozni, csak a foci érdekel, és utána, hogy teltek az évek, 9 éves koromban Dunaszerdahely csapata megkeresett, és utána elmentünk oda, ott is nagyon sokat tudtam fejlődni. Miután nagyon sokat fejlődtem Dunaszerdahely csapatában, úgy éreztem, hogy tovább kell lépnem egy még jobb helyre, és így választottam a Puskás Akadémiát. Eljöttünk 5-6-an próbajátékra, és akkor ott próbáltam magamból kihozni a legtöbbet, és utána pedig nyáron megkerestek, hogy le akarnak igazolni. Ez is egy célom volt, hogy ide kerüljek, mert nagyon jók itt a körülmények, az edzések, egyéni fejlesztések. Az összes edző mindig arra törekszik, hogy a legjobbat hozzuk ki magunkból. Eriknek ez eddig olyannyira sikerült, hogy jelenleg az egy évvel idősebbekkel Plackó Zsolt irányítása alatt készül. Nagyon szerény, alázatos, csendes srác, aki azért benne van a legtöbb turpisságban, de abszolút pozitívan tudom őt jellemezni emberileg. Mint játékos, egy éve fiatalabb ő, tehát idősebb játékosok között is, mint emberileg, szakmailag megállja a helyét. Egy olyan játékos, akinél szeretjük, hogy minél többet van a labda. Ő is szereti a labdát, és felvállalja az 1-1 elleni játékokat. Mi ezt próbáljuk belőle kihozni, hogy minél többször vállalja föl, erre próbáljuk tanítani. Egy szabadon mozgó játékos, akit nem a szélekre kell szorítani, hanem inkább szabadon játszatni. És nagy potenciál van benne, a jövőt nézve. Nem ő a leghangosabb az öltözőbe, de a pályán mindig azért kijön igazából, hogy ki milyen, és nála abszolút lehet ezt látni, érezni, hogy szereti a szabadságot, szeret szabadon játszani, fölvállalja a játékot. Igazából azt kell, hogy mondjam, egy rendezett szabadságot kell neki kialakítani, nem merev játékot. Plackó Zsoltban nagyon sokat segített annak, hogy hogyan tudjam megtéveszteni a védőmet, hogyan tudjam könnyebben megverni, hogyan vegyem fel a labdákat, hogy minél hamarabb előrefele tudjak játszani. Leginkább balszélén szoktam játszani, mert már kiskorom óta ott játszom, de amúgy jobb szélét is kipróbálnám egyszer. Mert úgy nekem is könnyebb lenne, hogy befele cselezek és ellövöm a hosszút. Erik messzáma a 11-es, és a választás sem véletlen. A nagy kedvenc Neymar is ezt a számot viselte Barcelonában. Nagyon tetszik, ahogy játszik, nagyon jól cselez és jól lő kapura. Szoktam nézni őt YouTube-on, hogy milyen cseleket szokott alkalmazni, és azokat próbálom én is. Persze nem csak külföldön, hanem idehaza, az első csapatban is akad példakép. Felnőtt csapatból, aki a kedvencem és akinek a legjobban tetszik a játéka, az a Nagy Zsolt, azért, mert nagyon lehet látni, hogy ő akar a pályán, hogy mindent megtesz a csapatért és a győzelemért, és mindig küzd, soha nem adja fel. Hogy egyszer Erik is felnőhet-e a kedvencek szintjéhez? Erre is kapunk választ. A képességeit tekintve, főleg azt, hogy mondjuk ballábas, támadó, nagyon gyors, nagyon jól cselez, szerintem nagyon magas szintre elviheti. Nekünk az a célunk, hogy úgy képezzük őt, hogy a Pancsó Arénában bemutatkozzon Puskás színekben, és a magyar válogatottban is bemutatkozzon. Az, hogy emellett hol fog futballozni, melyik top ligában, azt nem tudom megmondani neked, de benne van a lehetőség, hogy komoly karriert ér el.